pillanat Devecseren azért is történelmi ez az esemény, ami itt történt, ami ez a nagyon szomorú esemény, mert ugyanis itt végre az áldozatok visszaütöttek. Megtörtént az, hogy felállt és visszaütött. Egy hatalmas tapsot kérnék annak a srácnak, aki, és hallottam, igen tevékenyen működött közre ebbe az eseménybe. Hungária! Hungária! Azok a gondolatok, amik álságos módon a genetikailag kódolt hulladékokból megélhetési bűnözőket fabrikálnak, azok az egyenjogosító törekvések, amik valamilyen formában a társadalmi egészséges egyensúlyt próbálják megbontani, ezeket kell legelőször is kiírtani a közéletből. Mert ezek a problémái azoknak a jelenségeknek, amiket úgy nevezünk, hogy cigánybűnözés. Igen! Igen, végszóként pedig annyit szeretnék csak hozzátenni, hogy az önszerveződés, amire minden szónok külön kitért, rendkívül fontos. Az erőtlenség mindig erőszakot eredményez. Láthatjátok. Így van. Az erő tekintélyt, tiszteletet és rendet parancsol. Pontosan. Ezért mit fogunk kinyilvánítani a jövőbe ezekkel szemben? Csak is erőt! Nem fogjuk hagyni azt, hogy ugyanazt a modellt eljátsszák, mint az Egyesült Államokban az 50-es, 60-as években, amikor a négereket hülyítették az össznépi társadalom ellen. Nem, itt nem lesz cigány Martin Luther King, itt nem lesz roma Malcolm X, nem lesz semmiféle ilyesmi, mert már kezdetektől fogva el fogjuk taposni azt a jelenséget, amely ki akar minket írtani az életterünkből. Köszönöm.